Sziasztok! Ez a Speedzone újabb tesztje, amiben az Edem Rocks-ot mutatjuk be. Végre megérkezett az Edem, amire vártunk, a turbomotoros Edem. Eddig ugye az volt a legnagyobb problémánk az Edemmel, hogy sehova sem ment, mindegy, hogy melyik motort vettük meg. Még olyan gondjaink is voltak, hogy nagyon picike a csomagtartója, hogy hátra senki sem tud beülni, meg hogy az ülése nőkre van, egészen kis nőkre van méretezve, szemben a kormánnyal, ami veszettül jól néz ki, de nagyon nagy. Ilyen apróságokat tudtunk belekötni. A legnagyobb gond a teljesítmény volt, ezért hoztak nekünk Szentgotthardra egy vadonatúj motort. Ezt mi gyártjuk, az 1 literes turbót, azt építették bele, azért, hogy az autó igazából álommá változzon, hogy minden egyes kis hülyeségét, minden apró hibáját elfelejtsük. És megtanuljunk azzal a fejjel gondolkodni, amivel az Opel ezt az autót tervezte, ugyanis nekik az volt a céljuk, hogy végre legyen egy olyan autójuk, amire az emberek vágynak. Függetlenül bármilyen előnyétől, hátrányától, egy olyan autó, amit végre nem azért vesznek meg, amiért az összes többi Opelt, hanem azért, amiért a Minit, a Fiat 500-as és az összes többi kis divatautót szerelemből, szeretetből, azért, mert tetszik nekik, azért, mert ilyet akarnak. Ez a Rocks kivitel, jelentsen ez bármit is, arra való, hogy elhitesse velünk, hogy egy szabadidőautóban ülünk, bármilyen vicces ez, valójában terepezni egyáltalán nem lehet vele. Amivel engem vett meg az autó, az a ragtop vagy vászontető, amit hogyha kinyitunk, akkor fantasztikus kabrió érzésünk lesz. Nem is kell egészen lenyitni, az ajtókeretek nyugodtan maradhatnak, egyáltalán nem hiányoznak. Pont erre, kis szabad levegőre és viccesen besütő kis napfényre van szükség ahhoz, hogy a kedvünk is jobb legyen. Én igazából még télen is így járok vele, hogyha süt a nap. Nem tudnék egyáltalán egyetlen egy darab érvet sem mondani senkinek amellett, hogy miért vegyen ilyen autót. Egyszerűen azért, mert jó. Mert jó vele menni, mert ez az 1 literes turbomotor, ez hiperteret ugrik, az ember nyomja a gázpedált, fantasztikusan gyorsul, miközben semmi hangja, ami mondjuk lehet, hogy azért egy picit még dobna a dolgon, hogyha lenne valami karzos kis motorhangja, de ezt igazán nem várhatjuk el egy ilyen városi minitől. Ez nagyon vicces, egyébként az előbb utána néztem, és egy pár centivel szélesebb a B-omegánál, ami szerintem elgondolkodtató, de ne legyünk vele szigorúak, a biztonsági előírások markában vannak a tervezők gyakorlatilag, akik összeraktak egy nagyon is szerethető és nagyon aranyos kis autót. Természetesen megint egyetlen egy ponton tudunk az egész sztoriba belekötni, annyiban, hogy az Edem Rocks az 1 literes turbomotorral 5 millió forint felett kezdődik. Mindenki döntse el, hogy mit szeretne, miért meg neki többet, ennyiért Astrát is lehet kapni, de az közel sem ennyire szórakoztató.